kezdem, hogy sziasztok! Sziasztok! Köszöntelek titeket a soron következő epizódunkban. Rögtön kezdeném a szokásos kis monológiainkkal, hogy borzalmasan köszönjük a megtisztelő figyelmeteket, meg ami számomra teljesen ledöbbentett, hogy ilyen sokan érdeklődtök afelé, amit csinálunk. Az meg, hogy a YouTube-ra felkerülés után a videónk pár óra hosszával 40-50 nagyon pozitív komment van, ez meg szintén teljesen ledöbbentett. Nem gondoltam volna, hogy ez ennyire érdekel titeket, illetve ennyire jónak látjátok, amit csinálunk. Ezt mindenképpen nagyon-nagyon szépen köszönjük. Próbálunk igyekezni, illetve próbálunk még több olyan tartalmat gyártani, ami számotokra érdekes. Nagyon szívesen vesszük az észrevételeket, mint például szó volt, vagy azt hittük, hogy majd az 1 órás műsort senki nem fogja megnézni, de közben majdnem ott tartottunk, hogy az előzőnek a 46 percét talán mindenki keveselte, hogy órákig tudnánk nézni, illetve nagyon szívmelengető volt az a rengeteg pozitív komment, amit kaptunk. Régebben egyébként mindig ilyen közel 1 éve forgatjuk ezeket a videókat, mindig ilyen, mondhatni, ilyen gyomoridegen volt, hogy mikor kikerül a videó, hogy majd ki mibe fog belekötni, ki mivel fog megtalálni. Ismerik ezt a jó magyar mentalitást, hogy vannak olyan emberek, akik hiába van egy videónál több száz pozitív komment, mindenki nagyon pozitívan nyilatkozik. Egy ember a Sopronival a kezébe otthon, a 3. műszak után a fotelből azért csak belerúgoljat az emberbe, amilyet csak tud. Sajnos ebben együtt kell élni. Csak ebben azt akartam mondani, hogy mára már ilyen teljesen számomra inkább ilyen inspiráló lett, mikor kikerül egy videó, és ez a rengeteg pozitív dolog tőletek, hogy inkább mára már ez ilyen nagyon pozitív lett számomra. Régebben azért voltak inkább ilyen félsz volt bennem, hogy majd mi lesz, ha nem tetszik az embereknek, de ez mára már teljesen pozitívvá vált, és ez abszolút nektek köszönhető, amit nagyon-nagyon szépen köszönök. Annyit tudok megígérni, hogy igyekezni fogunk mind a videótartalmakat illetően, illetve a munkásságunkat szeretnénk még komolyabbra fejleszteni. Rengeteg tanulnivalónk van még, hétről hétre fejlődik a csapatunk, de szerintem ezt látni fogjátok a videókkal. Egy picit a mai műsorban, ami lesz, természetesen Kárai Peti megmondja, most lesz Rohadjon meg Kárai Peti, be tudunk mutatni egy pár új szerzeményünket, ezen kívül tök sok ilyen negatív, pozitív impulzus ért az elmúlt 1 hónapban, amit szintén szeretnék veletek megosztani. Azt látom egyébként, hogy nagyon-nagyon tetszik ez is nektek, nagyon sokan, nagyon pozitív volt, hogy milyen őszinte ember vagyok. Én, aki ismer, az tudja, hogy egy ilyen szókimondó, őszinte ember vagyok. Ez sokszor jó, sokszor nem annyira jó, de én így élem az életem, de úgy gondolom, hogy én ennek nagyon sok mindent köszönhetek, nagyon sok olyan értékes ember van mellettem, akár a családomban, akár a baráti körömben, akár a kollégáim körében, akik olyan valóban azért vagyunk együtt, vagy azért tartozunk össze, mert sosem beszélünk mellé, sosem köntörfalazunk, mindig elmondják. Van 2 nagyon jó barátom, aki nagyon nagy mentorom, a Benkönt és a Szántó Zoli, akik rengeteg, tulajdonképpen egy régi klasszikust idéznék, hogy azok a barátok, akik mindig megmondják, ha büdös a szád, ők sose beszélnek mellé, és rengeteget tanultam tőlük. Röviden erről ennyit, majd belevágunk nem soká ebbe a felsorolt dolgba, amit elmondtam. Kicsit a műsor tartalmáról, 8-asunk elkészült, bemutatjuk egy picit. E36 M3 3.2 kéziváltó szedán, nagyon ritka felállásban, nagyon jól haladunk az autóval, őt is bemutatjuk, hogy honnan indultunk, jelen pillanatban hol tartunk. E32-nk lassan elkészül, amit mondtam, hogy egy másik műhelyben már hozzákezdtek, csak a ügyfélnek nem váltották be az autóhoz fűzött reményét, és ezt befejezzük. Ezen kívül van E30-aink, amik felújítás alatt vannak, de ezt is látni fogjátok. E30 vagy E46 M3 versenyautónk célegyenesben van, múlt héten bepadoltuk, erről és egy picit bővebben fogunk beszélni. Nagyon pozitív számok lettek. Fehér Alpinánkat leültettük egy picit, meg fogjátok látni, nem akarok úgymond minden poént, vagy minden
tartalmat lelőni, mert lesznek menet közben egy kis meglepetések, de ezt majd úgyis meglátjátok. Jöttem vérnyomást állítani. Kiálltam a működőből. Nem tudtam semmit, nem fogolták ki. Mondhatni, hogy egy teljesen sablon színű autó volt, automataváltóval, állapota, karosszérállapota az remek volt, de viszont azért sok javítgatni való volt rajta, meg érdekességképpen jegyezném meg, hogy nem fogok nevet mondani, de volt nagyon-nagyon neves márkaszervizbe az autó, ahol több millió forintot hagyott ott a tulajdonosa, és olyan dolgokat csináltak meg az autón, meg olyan dolgokról vannak számlák, és olyan dolgok miatt lettek milliók ott hagyva, hogy hagyjuk is olyan. Ebből azt akarom mondani egyébként, hogy az előző adásban itt szó volt erről az óradíjas dologról, rettenetesen sokan tökre igazat adtatok, hogy a minőségi munka az ennyi, meg annyi. Na minden, nem is ez a lényege, csak hogy a BMW márkaszervizben, aki volt már ott, azért az óradíj, ha jól emlékszem, MS autót csinálnak, azt hiszem 35 vagy 40 ezer forintos óradíjba, de nem vagyok 100%-ig biztos. Az a lényeg, hogy elég komoly a szám, a munka minőségét azt meg hagyjuk is. Kiegyenlítő tartályt elfelejtették visszatenni a helyére, aki tudja 46-nál, hogy ez hogy néz ki, hagyjuk is. Ott tartottunk, hogy egy teljesen ilyen kis papás 46 kupé volt, és szeretett volna a tulajdonosa egy ilyen kis vagány autót varázsolni belőle. Kapott az autó egy telifényt, olyan mértékű telifényt, hogy motor kim volt belőle, meg nagyon-nagyon sok minden. Futóműve teljesen fel lett újítva, minden ától szettig. Az automataváltót azt egy 6-os kéziváltóra cseréltük. Demén Peti csinált bele egy lamellás perdifit, ami szintén egy nagyon kis fickós autóvá varázsolta az autót, illetve MMM Interior csinált bele egy nagyon-nagyon komoly belteret, R1 volt M3 elektromos üléseket kapott egy M3 óracsoportot, egy rozsdamentes 6 leömlőt kapott az autó, a Basztuktól rendeltünk egy rozsdamentes hátsódobot, és a köztes részt mi megcsináltuk szintén rozsdamentesből. Mint hogyha valami mérnökök tervezték volna, egyébként pont olyan jó el lett találva a hangja, közben csak mi raktuk össze a tudásunkat. Van benne 2 darab Suromi Racing féle nagyon hegyes vezérműtengely, ami szintén nagyon jó gázreakció, illetve persze szoftveresen hozzá lett írva, a 6 leömlő miatt ki lett belőle írva egy-két lambda szonda, de egy esti állítható futómű van alatta, amit innen is szeretnénk megköszönni az OCT Tuningnak, Páva Gabiéknak, aki tudja, az esti az a kávénak egy ilyen úgymond picit olcsósított verzió, de viszont minőségben majdnem azt mondani, hogy nem is nagyon lehet különbséget tenni közte. Szeretjük nagyon az ST futóműveket, az lett belerakva. Egyébként az előző adásban említettem, hogy a magyar bürokrácia miatt áll egy picit a történet. Már úgy néz ki, hogy befogadták az átalakítási engedélyeinket, illetve a tűvpapírjainkat, szeretnénk mindent bele papírozni, úgyhogy már van is időpontunk, úgyhogy be lesz írva minden színváltozás, a sebességváltó, meg ez a kipufogó rendszer, illetve a futómű. Az autónak az egész futóműve, meg az egész karakterisztikája
Jó lett, ha fogalmazhatok így, egy ilyen nagyon jó kis forgós, alul nyomatékos, tényleg persze nincs az M3-tól azért messze van, de én úgy gondolnám, hogy egy eszméletlenül jól autózható autó lett ebből a 30i-ből, és szerintem itt nagyjából a kérdéseitekre meg is válaszoltam amit szerettem volna mondani, hogy sokan feltettétek a kérdést, meg most is van beszerzés alatt 46-30-ing több darab is, mert nagyon sokan úgy gondolta, hogy még most, talán még most megfizethető, és akkor még most jó lenne belőle venni, hogy többen kérdeztétek, hogy miért ilyen népszerű ez az autó, vagy hogy ez miben rejlik őnek is a varázsa. Én azt gondolom, hogy aki egy ilyen 30i kéziváltót kipróbál, vagy esetleg egy ilyen kicsit ilyen megfűszerezett 30-it, persze azért ez a fűszerezés itt milliókról beszélünk, nem is egyről, nem is kettőről, de tényleg egy olyan jó kis autót lehet belőle varázsolni, hogy mindig mosolyog benne az ember. Tényleg mindjárt picit visszalassítunk, mondjuk annyira nem fogja visszaadni a kamera, hogy alacsony fordulatról is ilyen 2000-től úgy megy az autó, magas fordulatról meg már nem is beszélve, hogy ott meg tényleg az a szokásos BMW-s 6 hengeres kis forgós feeling megjön, de tényleg úgy gondolom, hogy egy eszméletlen jó pofa autó lett belőle varázsolva. Persze biztos mondhatjuk, hogy ennyiért már M3-at is lehet venni, azért mindig megjegyezném, a rengeteg M3 megkeresésünk is jön, hogy ez jó, ennyiért átküldenek több különböző belga aukciós ház, olasz aukciós házak hirdetéseit, hogy 20 pár ezer euróért jó lehet-e az E46 M3, hogy itt is azért segíteni ebbe. Én csak annyit szoktam mondani mindenkinek, hogy egy E46 M3-ra, és úgy gondolom, hogy ebben nagyon sokan megerősítenek, mikor lesz egy ilyen kis csapágyazzuk, meg egy kis vízszivattyú, hát talán még kapjuk le a hengerfejed, mert 5.-6. hengernél összedolgozik a két henger, hát a diffinek már van hangja, hát a bölcsőt már leszakította a padlólemezről, szokásos E46 M3 betegségek, azért mikor ezek a dolgok nincsenek kiköszöből, hogy egy ilyen úgymond szűz M3-at megvesz a kedves tulajdonos a 20x euróért és dörzsöli a tenyerét, hogy ez mennyire jó vétel volt, hogy ott én úgy gondolom, hogy az ilyen 3-5-6 millió forint, és még ezt még lehet fölözni is, onnan indulnak a ráfordítások egy ilyen úgymond egy ilyen fellelt állapotú M3-ra, amivel nem nagyon foglalkoztak, csak ebbe is tulajdonképpen el tudom mondani a véleményemet, de nem nagyon tudok. Azt tudom mondani, hogy akinek van 20 000 euró a borítékba egy E46 M3-ra, ott legyen még 20 000 a szervizelésre is, illetve arra, hogy gatyába legyen rázva az autó. Tényleg nagyon jó. Mizu Judit? Szia, kaptál egy SMS-t, bankkártyával szeretnék fizetni. Megkaptad a kódot, kérlek. Ruhákat vásároltok? Igen. Oké. Kösz. Hello. Hello. Kezdeném egy apró nüanszal, ez inkább ilyen vicces történet, ebben semmilyen olyan dolog nincs. A telephelyünkön 2 darab nagy kapu van, túlnyomó részt az alkatrészfutárok, illetve hozzánk érkező cégek használják ezeket a nagykapukat. Az ügyfélparkolónk kint van, ezt mind a 2 bejáratnál egy kisebb behajtani tilos tábla mutatja a
a kintről érkezőknek, hogy ne menj be, illetve most feltettünk egy nagyot is, hogyha akkora forgalomban így is bent az autók, ahogy jönnek, mennek, illetve a trélereink, ahogy mászkálnak, hogy egyszerűen nem férjünk már az udvarba, ezért kitaláltuk, hogy akkor mindenki van ügyfélparkoló megcsinálva, kohós alakos, gyönyörű, kitáblázza minden, és hogy körülbelül, nem is tudom, 5 emberből 1 vagy 2 az, aki észreveszi a táblát. Pont múltkor volt egy tök jó ilyen vicces történet. Testvéreink megérkeznek a E60-nal úgy, hogy még benne a telepén is körülbelül egy 80-nal mentek, megálltak, le az ablak, napszemüveg, rájuk nézek. Mi újság van, fiúk? Hát ugye a Kárai Petit keresik, mondom, pont megtaláltátok, stb. Számláló indulhat. Mondom nekik, mondom, 2 darab óriási behajtani tilos tábla van a bejáratban, mondom, nem vettétek észre, és az volt a válasz, így a E60-ból így a tesó így lehúzta a napszöveget. Hát tesó, nagyon régen jártam már Kressze, fogalmam sincs a táblákról, úgyhogy úgy elkezdtem magamban rögni, megkértem őket, hogy lehet szívesek, parkoljanak már le kint. Még természetesen még majdnem rosszul esett nekik, hogy miért nem állhatnak be, mikor látták, hogy el se férnek, vagy egyszerűen annyi autó van az udvarban, hogy hihetetlen az emberi elme, illetve ezek az emberi dolgok. Egyébként el akartam mondani itt a bevezető során, hogy az elmondott történetek, nem is tudom, hogy szokott lenni a Discovery-n, hogy megtörtént eseményeken alapulnak, hogy ez nem kitaláció, vagy ez nem ez minden hónapban megélek nem 1, nem 2 ilyen dolgot, hogy mostanában persze megy a gázára, minden megy az egekbe, minden drágul, mit adnak el az emberek leghamarabb? A évek óta őrzegetett klasszikus hobbi autójukat, stb. Második. Rengeteg megkeresést kapunk e-mailben, telefonon, telefaxon, postagalamb és társai. Egy autót hirdetgetnek hónapok óta, január óta hirdetik az autót, és természetesen látom a piacot, mi is rostáljuk, nézzük folyamatosan, és akkor e-mailbe kapunk egy megkeresést, hogy nem érdekelne minket ez az autó. Természetesen ilyenkor az esetek túlnyomó részében a kolléganőim ezt kijegyzetelik és jelzik számomra, és ahogy van időm engedi, illetve óriási a várólista, hívogatok vissza mindenkit. Csak nem értem azt, hogy ha hónapok alatt nem kelt el a használt autóról, a jófogásról, a mit tudom én milyen hirdetési feltekről, és ugyanezen az áron kiajánlják nekünk is, és mikor azt mondom, hogy ne haragudj, de nem, még majdnem meg vannak sértődve, és visszakérdeznek, hogy miért, akkor megkérdezem őket is, hogy mikor piaci áron a végfelhasználónak nem tudtátok eladni az autót, akkor szerintetek idézőjeles kereskedő lévén engem miért érdekelne piaci áron az autó, hogy nagyon szépen megkérnék mindenkit, aki esetleg nézi ezt a videót, illetve tervébe van, vagy felkeresett már minket, vagy esetleg eszébe jutott, hogy felkeres minket. Nem tudunk piaci áron, idézőjeles piaci áron, azért Magyarországon is ez, hogy mi a piaci ár, azért az elég érdekes, vagy érdekesen alakulnak szerintem az árak. Lassan már Magyarországon ezek a klasszikus autó, illetve a klasszikus BMW árak már a nyugat-európai piacot is lehagyták, de na mindegy, ez is egy bővebb monológ lenne. A lényeg az, hogy nem szeretnénk piaci áron klasszikus autót venni, ne ajánlgassatok nekünk, légy szíves, hogyha 4 millióért van hirdetve a használt autón, nem fogjuk 4 millióért megvenni, mivel látjátok, hogy 4 millióért végfelhasználónak sem kellett az autó, akkor gondolhatjátok, hogy egy idézőjeles kereskedőnek, ezt azért teszem idézőjelben, mert azért nem a kereskedelem a fő profilunk. Szintén idevágó dolog, legkomolyabb, kapunk 6 darab képet egy autóról, szerintem kaputelefonnal csináltak, vagy telefonfülkével, mert fél homályban nem tudsz kivenni semmit, és el szeretnék adni az autót. Egy 3 mondatos leírást, visszakérdezek, mennyit szeretnél az autóért? Hát nem tudom. Oké. És akkor mondom neki, hát mondom, csak te vagy az eladó, azért csak tájékozódtál, azért csak nézelődtél, hogy basz be.
hajnali fél kettőkor a garázsba csináltál egy Nokia 3210-essel egy képet a kocsiról. Fogalmam sincs az autó állapotára, mondom, nem tudok így árat mondani. Az esetek nagy részében azért megértik az ember, és igen, igazam van, ne haragudjak, hát a fia csinálta a képet, és akkor általában szoktunk kapni azért normális információkat és normális leírást, akkor egy picit bővebben tudok segíteni esetleg az ügyfélnek, de még az, ami ezek után szokott következni, hogy így ez a velem való beszélgetés lezajlik, és 2,5 perc múlva látom a Facebookon 2.837.000 forintért a kocsit, hogy ezt sem értem, hogy ilyenkor bepróbálkozik nálunk, vagy csak piacot kutat, vagy csak ténylegesen érdekli hogy mi a véleményem, ezt nem tudom eldönteni, csak például nekem, mikor a beszélgetésünk után másfél perccel van neki egy konkrét elképzelés, akkor másfél perccel előtte nem volt neki elképzelése az autójáról, vagy ez is számomra ilyen felfoghatatlan, hogy ez miért így van, meg azért ezt most lássuk be, ez a jelen piaci helyzetben azért nehéz bármilyen olyan árat is kitalálni, mondani, segíteni, amivel azt mondom, hogy nem vezetek félre senkit. Az esetek túlnyomó részében azt szoktam mondani, hogy ne haragudjon, de erről a 3 képről nem fogok tudni mit mondani. Következő impulzus, amivel találkoztam itt múlt héten, megvettünk egy céges Ford Transit flottát. Terve volt, hogy egyet rendbe teszünk magunknak, meg foglalkozunk mi is egy picit velük, de aztán úgy voltunk velük, hogy élni és élni hagyni, egy pici kis profittal továbbadjuk. Meghirdettük a legutolsót természetesen Facebookon, imádjuk a Facebooknak a célközönségét. 1 millió forinttal hirdettük az autót, körülbelül 1 perc múlva telefon, volt egy srác, aki komolyabbnak tűnt, meg volt egy 3 ember, aki normális volt, és hívott egy ember, hogy nevezzük Lakatos Jason Stathamnek, hogy megvan a tranzit, mondtam, hogy nem, elkelt a tranzit, és mondja, hogy elvitték már, mondom, nem, mondom, várom, hogy utalni fognak rá most előleget, de ne utaljon, mert elutalja a kocsinak az árát, mondom, ne utald el, mert megbeszéltem már a sráccal, és mondja, hogy ő 200 000 forintot ajánl az autóért többet. Ezt egyébként szoktam Facebookos csoportokban rengeteg screenshottal látni, mikor fölteszitek, hogy megegyeztetek vele, és akkor jött egy másik srác, és 2000 forintért eladták a becsületüket. Ez amúgy nekem ilyen óriási vesszőparipám, én nem tudom hány emberrel összevesztem már, meg volt egyébként, hogy ebből ügyvédes dolgot csináltunk, és természetesen megnyertük a dolgokat, csak azért, mert nem hagyott nyugodni ez az ilyen szintű gerinctelen emberi mentalitás. És az volt a lényeg, hogy Jason Statham ajánlott 200 000 forinttal többet az autóért, és mondtam, hogy figyelj, nem szeretném odaadni az autót, mert már odaígértem előtted egy embernek, de hát, hogy ő 200 000 forinttal többet ad érte. Mondom, megértettem, tesó, de nem 200 000 forintot ér a nevem, a becsületem, meg stb. Mondom, engedjük el ezt a dolgot. És nem hiszitek el, a srác leugatott szó szerint, hogy milyen ember vagyok én, hogy a mai világban nekem 200 000 forintra nincs szükségem, és próbáltam neki mondani, hogy a becsület meg a tisztesség, de rájöttem, hogy nem tudja, hogy miről beszélek. És mondtam is neki, mondom, tesó, tegyük le a telefon, mert mondom, nincs értelme, amit beszélünk. Próbáltam neki magyarázni, hogy te eladod 200 000 forintért a becsületedet, vagy hát mondom, megígértem én alapvetően ilyen ember vagyok, hogy nem találkoztam a sráccal soha, fel volt telefonon, normális volt, korrekt volt, mondta, hogy mindjárt küldjek egy számlaszámot, na utalja is a pénzt. És egyszerűen nem értette Lakatos Jason Statham, hogy én miről beszélek, sajnos ebben találkozunk nap, mint nap, ilyen világot élünk, sajnos szerintem ez csak rosszabb irányba fog menni az elkövetkezendő időben. Rohadjon meg Kárai Peti című rovatunk most eddig nem volt, most azért picit nagyobb palettával készülünk, mint eddig, úgyhogy most szerintem főleg rohadjak meg lesz. 4 darab E30-al bővült a kis gyűjteményünk az elmúlt 1 hónapban. Hihetetlen, hogy sikerült egy pár ennyi kétajtósat beszerezni. Mind megkeresés alapján
jutottak el hozzánk, nem kezdték el hirdetgetni, nem voltak kíváncsiak a félcsirkét, csirkefarhátat, leégett Dodge pályát számoljak be című sztorira, úgyhogy mindannyian minket kerestek meg. Kezdeném a sort akkor egy 318 kislámpa, egy nagyon ritka színe van, várjál, nem tudom ennek mi a színkódja. Ez egy nagyon ritka színű. Fú, ezt ki sem tudom mondani. Puszta grün, vagy valami ilyesmi a színkódja. Ő is egyébként abszolút nincs rossz állapotban. Specifikusan a cégünket kereste meg, hogy nem érdekelne minket az autó. Megvásároltuk, megy ő is a gyűjteménybe, és egyszer felújításra kerül. Egy 6 hengeres kislámpás kétajtós automataváltóval, nagyon-nagyon gyári állapotban. Ha jól emlékszem, akkor egy elem volt rajta fényezve. Ő belőle is kikerülnek az Angel Eyes lámpák, illetve egy pár dolgot meg fogunk vele csinálni. Lehet, hogy leótézzuk, mert most mindenki OT rendszámos autót keres. Elképzelhető, egyébként megfordult a fejünkbe, hogy ő lehet, hogy értékesítése kerül, mert már annyi 6 hengeres kétajtósunk van elrakva, hogy de nagyképű vagyok, hogy már nem nagyon férünk tényleg, úgyhogy lehet, hogy ő neki elengedjük a kezét. Ő szintén egy 318 nagylámpa, ős magyar autó, évtizedek óta az országba rója az utakat. Őt is megkeresték a cégünket, hogy nem esetleg megvásárolnánk. Szakember hiánya tapasztalható, elég érdekesen lett az autón egy néha is érésből fakadó probléma megoldva. Ezen kívül a kasznia már azért egy picit fáradt, tipikus E30 betegségek, de összességéből is egy nagyon-nagyon jó kis autó. Egy kis szakmaiság, tipikus E30 karosszéria betegségek, emelési pontok, illetve taposók, csomagtérzsebek, belső tornyok, itt a torony, illetve a belső kerékjáratívnek a találkozása, lámpa mögötti váznyúlványrész szintén nagy típus betegségük, tank fölött mostanában azért nagyon sok olyannal találkozunk, ahol a rugóbakkok már szét vannak rohadva, akkor belső torony, nagyon mindenkinek ajánlom, hogyha elmegy egy E30-at megnézni, ne restelje, vagy kérje meg az eladót, hogy esetleg a csomagtér kárpitokat kiszedheti-e. Nagyon beszédes az autó múltjáról, illetve jövőjéről az, hogy a belső dobbetétek például a csomagtérben milyen állapotban vannak. Ezen kívül tetőablakosnál sokkal jobban előfordul, a tetőablak vízzelvezetője eldugul, ezelőtt 20 évvel is ide folyik a szőnyegbe az összes víz. Nagyon szét szoktak itt lenni rohadva. Meg ezen kívül sajnos már látunk a hátfaltól elkezdve, hátfal lerohadva, pótkeréktartó lerohadva. Azért így 2022-ben sajnos már olyan szinten elfáradt E30 kasznikat is találunk, hogy talán már nehéz is azt mondani, hogy mik azok a tipikus betegségek, de talán ez, amiket itt felsoroltam, de ezen kívül találkoztunk már olyannal is, mint például a kis piroska, itt a sor végén, őt már sajnos minden úton érte a sárvédőktől elkezdve, a hátsó íveken át szinte minden. Ő is egyébként egy 18-as kislámpás, ős magyar autó, karosszéria már el van fáradva elég rendesen, de őt is betesszük a gyűjteménybe, mert ilyenből is van szerintem egy 15 darabunk már elrakva, úgyhogy még hagy gyűlögessenek. Megemlíteném a E34-einket, mint ahogy láttattátok Facebook oldalunkon, meg itt-ott meg az előző videóban is már beszéltünk az FBX-ről. Itt a Károly Peti megmondja részben, még pont egy ilyen be tudok ide kapcsolni egy dolgot. Például nem feltétlen ennek az autó esetében, mert őnála azért rengeteg telefon volt rá. Őszintén elmondtam, hogy azért karosszériával foglalkozós, elmondtam negatív, pozitív dolgokat. Nagyon-nagyon sokan megköszönték ezt a gondolatsort az autóról, hogy nem szeretnénk senkit félrevezetni, nem szeretném azt, hogy senki több száz kilométert kocsikázzon és lejön, de mindenkinek videót küldtünk az aljáról, vagy az autó külsejéről. Én úgy gondolom, hogy ebbe is csak a saját tapasztalataimat, negatív tapasztalataimat viszem bele, mikor Orosházáról elmegyek Sátoraljaújhelyre megnézni egy E30-at, és mondom a srácnak, hát azt mondtad, hogy makulátlan a karosszériája, és hogy nézzem meg, szokásos,
3 doboz Unixos bitumen alapú alvázvédővel lefújva, de minden lefújva, a futóműtől kezdve a tank, az üzemanyagrendszer, minden, és hogy nézzem meg, hogy milyen jó. Kértem egy csavarhúzót, kérdeztem a sráctól, mondom, benyomkodhatom ott, ahol én gondolom. Persze mindenhol beszaladt a csavarhúzó, na mindegy, az a lényeg, hogy egy napon ment el, meg 45 000 forintot kocsikáztam el, ezt inkább hagyjuk is. Mi szeretünk azért egy részletes tájékoztatást adni az autóról. Én úgy gondolom, hogy ide még senki nem jött le, hogy aki azt mondta, hogy figyelj srácok, ezt nem mondtátok el. Én inkább még olyan dolgokat is elmondok, amit lehet, hogy nem is érdekli. Pont múltkor lejött egy srác, természetesen meg is vette az E34-ünket, és mondta, hogy hát, hogy ezt úgy gondolta, hogy telefonban sokkal rosszabb lesz ez az állapotú, vagy sokkal rosszabb állapotú kocsi lesz, de abszolút nem. Amit akartam idevágó dolgot mondani, szintén az autó érdeklődőkkel kapcsolatban, milyen Kárai Peti megmondás történt, de hogyha itt vagyunk innen, pont idevág, hogy meghirdetsz egy autót, felhívnak. Még egyszer mondom, nem ez az autó esetében, mert itt azért tényleg foglalkozunk, amikor egy olyan állapotú autót hirdetsz, hogy karosszéria, fényezés, motor, minden makulátlan, és minden tök jó, hogy 6 dolgot kérdez tőled a telefonáló, és mind a 6-ra 100%-os választ tudsz adni, minden egyes kérdésére azt a választ adod, amit ő hallani akar, és mégse lesz belőle semmi, hogy ezek az emberek ez ilyen pénz nélküli unatkozók, vagy nem tudom, hogy sose telefonálgatok úgy, meg sose hívok fel senkit, hogy nincsen valós vásárlási szándékom, hogy ezek az emberek, mikor megkérdez 8 dolgot, te mind a 8-ra 100%-osan pozitív választ mondasz, minden a legnagyobb rendben, és mégse történik semmi. Elköszöntök, jobb esetben elköszöntök, rosszabb esetben megígér valamit, hogy figyelj, én akkor ekkor lemegyek, meg eddig dolgozok, de utána megyek, mindenképpen hívlak, és persze soha nem hív fel, meg soha nem történik senki. De mindegy, nem is, már csak röhögök ezen az egészen, meg elmesélem nektek, hogy hát esetleg egy kicsit tanító jellege lesz, illetve akár egy eladó, akár egy vásárló tud ebből tanulni, hogy feleslegesen miért raboljuk egymás idejét, mikor abból van a legkevesebb, sok mindent meg lehet venni a mai életben, de egészséget meg időt nem, úgyhogy ne pazaroljuk szerintem feleslegesen. Ilyen az autó. Ez az. Jó, úgyhogy várom, hogy küldjék az adatait az öregnek, hogy akkor már egy adásvételével, ha jöztök, legyen félig meddig kitöltve, hogy már eléggé elfoglalt a csávó, jön, aláírja, kifizetitek, azt viszitek. Jó, és van egy időpont, hogy majd mikor tudtok jönni. Jó, szólj, hogyha mehetünk érte, itt a tréleresünket beízítottam, hogy azonnal megyünk, mert annyira felcsigázott ez az autó. Na, örülök neki, hogy fel tudtalak izgatni, bár nem gondoltam, hogy ennyire könnyű. Hát ilyen klasszikus BMW-re azért könnyen porcosodik a ceruza, úgyhogy... Jó van. Jó, akkor amikor szólsz, akkor megyünk. Jó, hívlak, jó? rendben. Oké. Köszönök mindent. Hali, szia! Egy 750 E38-at sikerült vásárolnunk, ő segített neki, de majd hát szerintem ebben az adásban már nem, de a következőben majd bemutatjuk. Egyébként az E38-ak úgy érzem, hogy elkezdték virágkorukat élni. Fogunk is szót ejteni a műsorban, érkezett hozzánk is teljes felutásra 38, de ezt majd megbeszéljük. Még egy picit vissza akartunk térni ide az autókhoz, itt a kedves kamerás kollégánk itt leragadt egy autónál. Őt még vele nem találkoztatok, 1502-nek hívják, ősmagyar, egy nagyon-nagyon gyárias állapotban megőrzött autó. Mindig szoktátok kérdezni, hogy mit értünk a gyáriason, vagy ez a gyárias állapot, ez mindig ilyen közhelyi kezd válni. Láttam, hogy nagyon sokan átvették ezt a fogalmat. Én gyárias állapoton azt értem, mikor így látod, hogy így nincsen csavarhúzóval lefeszigetve róla a díszlét, a szélvédő nem volt 238-szor kivéve, mikor minden kis porcikája megvan az autónak. Én ezt nevezném gyárias állapotnak. Visszatérve az autóra, mondhatni, hogy teljesen szabad kezet kapok az autóval kapcsolatban. Az ügyfélnek elmondtam egy elképzelést, egyébként készül még egy hasonló projektünk, ami egy picit ilyen sleeper lesz, ott a 1502-be egy fiatalabb technikát teszünk. Ott is az autó egyébként újra elő fog kerülni, illetve újra
indul a projekt, azt is majd látni fogjátok. Ennél az autónál maradni fogunk az eredetiségnél, de nagyon sok olyan néhai sportosságra utaló típusjel lesz. Nem akarom annyira lelőni a poént, egy pár vágóképpen most látni fogjátok majd, hogy úgy nagyjából mi az elképzelésünk. Teljesen rám bízták az autót, nagyon imádom az ilyen projekteket, mert általában abból mindig valami nagyon jó dolog szokott elsülni. Mint ahogy említettem, hogy van 2 darab eladó E46 M3-unk, mind a 2 kabrió, van egy kéziváltósunk, illetve egy SMG-nk. Ő egy teljesen mondhatni, hogy restaurált autó. Bemutattuk már az előző adásunkban, az ügyfél úgy döntött, hogy megválna tőle. Ezen kívül van egy másik általunk évekkel ezelőtt rendbe rakott 46 M3 kabrió, mind a 2 eladó. Mind a 2-t megtaláljátok a honlapunkon, és itt is gyorsan elkanyarodnék egy pillanatra, ez a rengeteg autó csak a honlapunkon lesz hirdetve. Nyugodtan nézzétek a honlapot, aki esetleg vagy mondjátok, hogy a Car-Exclusive honlapján tud szemezgetni. Több olyan autó is fenn van, ami sehol máshol nincs hirdetve, és ennek már pedig az az oka, hogy azt tapasztaltuk, hogy egy teljesen másik célközönség jön a honlapról, olyan, aki a honlapunkon megnézi, az tudja, hogy mivel foglalkozunk, tudja, hogy nem számolunk be semmiféle baromságot, hogy egy teljesen más célközönség, nem hívogatnak hétvégén. Azt vettük észre, hogy a honlapról olyan emberek jönnek, szia Petikém, vagy ez meg az, láttam az autót, figyelj, küldjétek a számlaszámot, légy szíves, meg tudod oldani, hogy az autó ide meg oda eljöjjön? Persze, oké, küld a számlaszámot, és utaljuk a pénzt, hogy majd meglátjátok, vagy aki nézi legalábbis, hogy csak ott lesznek bizonyos autók hirdetve. Nyugat-Európából is egyébként a B12-es Alpina is a honlapról kelt el. Hollandiába vitték el az autót egyébként, és ott is nagyon nagy ereje volt, én úgy gondolom ennek, mert mindenki jön mondjuk egyébként mindenféle sztorihoz van valami történetem, vagy valami Kárai Peti megmondás sztori, csak az jutott eszembe, ez a fölraknak Facebookra egy E30-at 1,5 millióért, tesó, vidd Nyugat-Európába, vidd ide, hirdesd a mobilén, stb. Hogy ezek az emberek, ezek nem ezen a földön, vagy hogy fölteszel a mobilére egy E30-at, és nem fognak Stuttgartból elmenni Máté Szalkára megnézni a kocsit, vagy hogy ez nem életszerű, hogy nekünk is azért egy jó pár évnek el kellett telni, hogy azért megismerjék. Azt is elmondanám, hogy a holland úriember egy Alpina gyűjtő volt egyébként, céginfo, még a cégünket is leinformálta, még azt is tudta, hogy a 2021-ben hány százezer euró volt az éves árbevételünk, hogy annyira lekontrollálták a céget. Én úgy gondolom, hogy a nyugat-európai értékesítéshez ez egy alap mérföldkő. Nincs az, hogy tesó, hirdesd itt, hirdesd ott. Itt van az Alpinánk, egy kis kozmetikai beavatkozás eszközölünk az autón, fehér színű, és sajnos nagyon sok minden meglátszódik rajta. Egy kis röprosda eltávolítás, illetve egy pár apróság. Mint ahogy említettem, megvásároltuk az autót, a sajátunk lett. Kapott egy állítható futóművet, amit nagyon köszönjük Lakatos Árpinak és az RS Tuningnak. Pár kis apróságot megcsinálunk az autón, egyébként jönnek nézni az autót, meg elég nagy érdeklődés lett az autóra, amit egy picit sajnálok is, de meglátjuk, hogyha elviszik, akkor elviszik, ha nem, akkor valószínű a hirdetés is lekerül és megy a gyűjteménybe az autó, mert pont átnézegettük így az autót, szenzációs állapotban van, de majd a vágóképeken fogjátok látni. Hát ez egy Schwinn-Csepel projekt, 26-os, egy hátsó defektre jött a tulaj, kap egy szemtért, új belsőt. Ti ez a bicikli? Igen. Jaj, mondom neki, hogy mondom, azt még délelőtt le kéne homokszolni amúgy, mert nekem rohadtul kéne. Hát figyelj,
Figyelsz, délbe gyors megkajak, utána én biciklit szerelek. Említettem az előző videóban, és most egy picit nagyobb hangsúlyt fektetünk a E36 M3-unkra, 6-os kéziváltós és szedán. Nagyon fontos, hogy egy picivel több mint 70 000 darab E36 M3 készült, és abból csupán csak 12 000 darab készült 4 ajtósból. Úgy gondolnám, hogy egy elég ritka és ikonikus darab. Többen kérdeztétek egyébként, hogy az E36 az mi lehet, hogy nem annyira foglalkozunk vele, nem annyira ikonikus darab, mint az E30 például. Normális magyarázatot nem tudok rá, pedig sokkal nagyobb példányszámban készült egyébként, mint az E30. Az E30-aknál az egyik fő elméletem az volt, hogy mivel óriási példányszámban készült, annak idején rengeteg családhoz jutott el az autó, és ezáltal rengeteg családnak volt nagyon közkedvelt családi autója, és ez egy pár évtized leforgása alatt ugyanúgy az a rengeteg család, aki ült ebbe az autóba, az ismételten visszavágyik a típusra, de hogy tulajdonképpen a 36 is majdnem mondhatnám, hogy még nagyobb példányszámos autó, de viszont ő neki valahogy nem lett akkora a népszerűsége. Egy picit egyébként úgy érzem, így mondhatni, hogy laikusként, vagy laikus műkedvelőként, hogy a E30 M3 sikerén a BMW annyira ráült, vagy az E30 M3 sikerére annyira ráült a BMW, hogy tudjuk mindnyájan, hogy azért az E36 M3-ban is egy ikonikus motort sikerült fejleszteni a BMW-nek, de viszont nagyon több hangsúlyt nem fektettek semmire, mármint az autó többi porcikájára. Tudjuk, akik imádják a BMW-ket, E30 M3, széles kaszni, tényleg számtalan egyedi jele van az M3 titulusnak, vagy annak számtalan egyedisége van az autónak. E36-nál ez teljesen feledésbe merült a BMW-nél. Mondhatni, hogy egy 316-os klíma nélküli M2-es kupé pontosan ugyanúgy néz ki, mint egy 3.2 M3 kupé. Igazából semmilyen olyan, nincsenek széles sárvédők, nincsen tulajdonképpen semmi. Szerintem itt a BMW egy picit talán észbe kapott, de ez tényleg csak az én teóriám, mert aztán a 46 M3-nál ismételten visszatértek a széles sárvédőkhöz, motorháztető, hogy ott is már tulajdonképpen minden teljesen más lett, mint egy sima E46 kupénál. Egyébként több német autómagazin is minden idők legjobb M3-ának kiáltotta ki az E46 M3-at. Ezt is kérdeztétek, hogy mi az, hogy itt a E46 M3-ak az elmúlt időszakban meg többszöröződtek az árai, vagy hogy meg sokszorozódott. Egy nagyon-nagyon jó autó, és rengetegen szeretik, meg azért, mint az E30 M3-nál, ott is a E46 M3-nál is azért nagyon sok jellegzetes dolga van, maga az M-es kialakításnak, vagy a maga az M-szériának. Térjünk egy picit vissza a saját autónkhoz. Egy francia import volt az autó, vagyis egyik ügyfelünk autójához. Francia import volt, karosszériája nagyon-nagyon jó volt. Egy picit foglalkoztunk az autójával, illetve a karosszériával. Ezt látni fogjátok egy-két vágóképen, meg egy-két képkockán. Ilyen dolgokat sikerült összehoznunk. Nyugodtan meg lehet nézni, hogy itt ez fém tiszta volt, ezt mi kreáltuk. Tulajdonképpen a gyárival teljesen megegyező felületkezelést sikerült összehoznunk, meg az egész autó alját teljesen lekezeltük. A futóműve az szinte készen van, összerakásra vár az autó, ezen kívül még fog kapni egy telifényt, meg azért sok kis apróság fog az autón változni. MMM-től kapunk egy gyönyörű szép belsőt az autóba, meg hát nagyon sok ilyen kis kára is védjegye lesz az autónak. Egy nagyon-nagyon jó, korrekt tulajdonosa van az autónak. Itt is szinte teljes mértékben szabad kezet kaptunk az autó felújítását illetően, amit innen is nagyon szépen köszönünk. Igyekezni fogunk a legjobb tudásunkat beleadni az autóba. Előző videónkban szintén láthattátok már a E32-nket, egy 735i.
az elektromos ülésnek, és nem akar úgy dolgozni, hogy kell. Lehet, hogy itt van a probléma ebben. Ez már egy kicsit bonyolult. Kicsit összetett még, 30 éves autónál. Ami előre hátra. Az ülést emeli, vagy engedi. Itt van a probléma, de nem látok, hogy el lenne kötve valahol valami. Említettem már az előző adásban, hogy ő már egy műhelybe félig meddig elkészült, de azért mi még csinosítgattunk egy pár dolgot rajta. Itt is látni fogjátok a vágóképeken, hogy mi az, ami változott az autón. Ő is OT vizsgára megy, mint ahogy mostanában minden autó OT vizsgára megy, mert nagyon divatossá vált a OT vizsga. Egy E30, egy számunkra nagyon kedves ügyfél bízta ránk a élete autóját. Még csak így provizórikusan van összeállítva az autó, de itt is látni fogjátok, hogy honnan indultunk és merre megyünk az autóval. Frankie szarjai, van egy ilyen polc. Nem akarom lelőni, hogy milyen motor lesz benne, de egy nagyon jó setup lesz az autó, milyen body kittel. Itt a 8-asunk, amit említettem, hogy elkészült. Őt is megnézzük, le-OT vizsgázott közben az autó, vagy így a videó felvételétől kezdve, csak hogy nagyjából az időrendben is képbe legyetek. Körülbelül 2 hét alatt tettük rendbe az autót, és körülbelül 2 hét alatt történt meg ez az oldtimer vizsga, és kitaláltuk, vagyis kitalálta a tulaj, hogy OT vizsgát szeretne, és 3 hét múlva ebbe az állapotába le-OT-zott az autó. De nézzük meg, hogy akkor miről beszéltem. A futóművővel foglalkoztunk meg a padlólemez lekezelésével. Japán import az autó, szintén rozsdát azt keresve se találtunk rajta, de mindjárt megmutatom és megnézzük az autónak az egész alját. Amit megcsináltunk az autón, a komplett futómű, lett felújítva, le lett víva a teljes hítok, teljesen fémtiszta volt az autó alja, illetve nem volt rajta semmilyen. Egyik kipufogó dobot sikerült megmentenünk, másik az vadonatúj. Egyébként nagyon pozitív volt az autónál, hogy nagyon sok dolog az előző 8-asunknál lekerült a BMW alkatrész listájából, de nagyon sok cikkszám újra visszakerült, úgyhogy rengeteg mindent meg tudtunk az autóhoz venni, a műanyag dobbetétektől elkezdve tényleg a legutolsó szilentig, kipufogó doboktól elkezdve minden. Egy picit már koszos lett az autó, mert azért volt próbálgatva, egy több száz kilométert beretettünk az autóba átadás előtt, meg OT vizsga előtt, úgyhogy amit esetleg koszt, illetve egy pár pöttyöt fogtok látni, az sajnos az ilyen már, úgyhogy, de gyári katalizátorok alatta. Volt egyébként nem olyan rég egy ősmagyar 8-as nálunk állapotfelmérésen, de egyszerűen olyan volt az autónak az állapota, hogy nem akartam elvállalni, mivel tudtam, hogy nem fogok abból az autóból maradandót alkotni. De közben nézzük meg a versenyautónkat is, mert finishben van. Megmutatom akkor a versenyautót, amiről már nincs még teljesen kész az autó. Hangsúlyozom az ilyen fotelhuszároknak, hogyha nem úgy áll benne az index, vagy éppen valami nem úgy van, akkor még nincs 100%-osan készen, de már elég nagy előrelépés történt az autóba, ugyanis múlt héten volt fékpadon, nagyon-nagyon meglepő számok voltak, mert 381 lóerő lett az autó a fékpadon, ami egy nagyon-nagyon
jó szám. Ilyenkor persze jön bocsánat, nem akarok megbántani senkit laikusoktól, hogy hát 343 lóerőt gyárjak, hát az a 40 lóerőt küzdöttetek, hogy azért ha egy gyári M3-at azért elviszel fékpadra, az közelében nincs a 343 lóerőnek, ezt csak úgy zárójelben jegyezném meg, hogy nagyon-nagyon úgy, hogy egyébként nincsen benne semmi csoda, van 6 darab emelt kompressziós dugattyú az LR Racingtől, amit nagyon szépen köszönünk Leventének. A Haimus Racingtől van egy Carbon Airbox rajta, Colin Ferry programozta, és tulajdonképpen itt ki is fújta, meg nem mondanám, hogy ki fújta, Kovács System, Kovács Zoli kollégánknak a keze munkája a motor, de tulajdonképpen nincsen betengelyezve, nincs megportolva, nincs benne semmi nagy csoda, és 381 lóerőt tudott, és még azt mondta Fecó, hogy még lett volna benne körülbelül egy 7-8 lóerő, csak már nem merte, mert látjátok majd a vágóképen a teljesítménymérését, illetve a nyomaték görbéjét, még leszabályzáson is felfele megy a teljesítmény az autónak, csak nem igazán merte 8000 fölé forgatni az autót, de minden esetre egy nagyon, ez a lóerő, ez szenzációs. Volt már több M3 is a környezetünkben, volt betengelyezve, szétportolva, minden nagyon-nagyon megcsinálva, és ilyen 390 pár lóerő lett az autó, úgyhogy sok-sok millió forint el lett költve a motorjára. Na, itt nincs elköltve olyan sok millió forint, csak egy pár, de összességében, ahogy látni fogjátok az autót, jövő héten, ha minden igaz, megy az első bevetésére, egy ilyen Euroringes tesztnapot gondoltunk az autónak, 4 darab Reiger rengéscsapító van az autó alatt, illetve egy komplett AP Racing fék, amint köszönünk a Speedy Racingnek, Szí Zsoltiéknak. Az AS motónak van benne a Power modulja, a touchpad, Demjén Peti csinálta a diffit, igazából egy ilyen jó bevált kis E46 M3 kára isra. A Benke Antikának a fehér M3-át próbáltuk egy picit még, hogy arra teszünk egy lapáttal. Itt hozzá kell tenni azért, hogy minden üvegszál rajta, és meg lehet nézni azért, hogy az üvegszálas dolgok hogy állnak rajta, amit köszönünk szépen Sonynak. Igazából majdnem mondhatni, hogy gyári hézag van mindenhol, meg pont egy másik autónknál nem is akarták eljönni, hogy üvegszál rajta minden. Ezen kívül szeretném még köszönetet mondani Baranyapainak, mert őtőle is sok alkatrész jött, akkor az AS motónak, mert nagyon sokat segítettek, Colin Ferrynek, meg akiket felsoroltam, illetve nem utolsó sorban az autó gazdájának, aki szintén egy dolgot kért egy jó pár hónappal ezelőtt, mikor az autó hozzánk került, hogy kára is legyen az autó, és ránk bízza. Ezt nagyon szépen köszönjük. Szeretném még óriási köszönetet mondani a kollégáinknak, akik Kovács Zoli dolgozott rengeteget az autón, az ő projektje volt, szeretnénk neki köszönetet mondani, illetve Rálik Rolinak, aki a komplett kábelezést csinálta az autónak, és hozzátenném, hogy ismételten úgy ment el az autónk, mint hogy az előző videóban látjátok, nem volt Colin Ferry, egy ilyen alapprogramot csinált az autóra, meg ilyenkor azért a dashboard felprogramozásra kerül, meg nagyon sok minden kontroll állásra. Volt annak idején másik kábelesünk, amikor ilyenkor még szedd szét a bizti táblát, rossz helyre lett dugva, hogy igazából semmilyen probléma nem volt az autóval, semmit nem kellett dugdosni sehova, minden úgy volt, ahogy az nagykönyvben meg van írva. Ezért is köszönjük szépen, Roli, a munkádat, illetve amit mindenképpen szeretném volna megemlíteni, hogy sokan tudjátok, vagy akik nem régóta vannak az életünkben, ők nem tudják, hogy elsősorban mi a versenyautóépítéssel debütáltunk ebbe a szegmensbe, csak aztán a driftautók építésénél olyan emberi tulajdonságokkal, illetve olyan dolgokkal találkoztunk, hogy maximálisan azon voltunk, hogy ebből kilábaljunk, mivel ez nem hiányzott semmilyen szinten se a cégnek, se nekem, de hogy azért mégis megmarad ez a kis versenyautós dolog, nem véletlenül benne van a cégünk nevébe is, hogy Racing, jelentsen a szó bármit is. Azért nem felejtjük el, hogy honnan indultunk, meg azért mindig megdobogtatja a szívünket nekünk is, és örömmel vállalunk el hasonló projekteket, mert tényleg imádjuk a versenyzést és a versenyautókat is.
Druszám, össze fogod rakni a Alpinát? Össze fogom rakni, mielőtt megtalálom a két alátéret, amik eltűnt róla a végén. Eltűnt? Toronycsapágy alá? Aha. Hogy képbe vagyok, mi? Bontóban egy 10 darab E36 komplet futóművünk van, egyébként azon nem lehet olyan, amit keresel? Biztos, hogy van olyan rajta, csak nem egyszerű, hogy megnézem, hogy menjek egyből a bontóba. Ja, de menj itt nyugodtan, egy másfél órát keresgél nyugodtan. Nem, másfél 10 percet. Oké. Mint ahogy láthattátok a bevezetőben, elkészült a kocsi, legalábbis szerettük volna egy kicsit saját ízlésünkre szabni, de közben olyan szintű túljelentkezés lett az autóra, hogy közben el is kell. Most délelőtt úgy, hogy alakítjuk, tesszük vissza a gyári futóművét, és megy az új gazdájához. Na mi van, edényarcú van? Ide Jurassic Park a szomszédba. De valami halkzenét majd kell bevágni. Mint ahogy a videó, nem mondhatnám az elején, inkább a közepén szót ejtettünk arról, hogy hallottatok is egy beszélgetést, hogy Gyula barátunk kerített nekünk egy E38-at, megérkezett közben éjszaka az autó, mert általában mi ezeket a dolgokat így kezeljük, vagy megegyezünk, megbeszélünk, már megy is az autó, fizetjük és minden oké. Ővele is így történt. Hát nagyon régóta áll az autó, de összességében így első benyomásra is egy Kárai Petit idézően egy nagyon gyárias autó, 750i. Nagyon régóta szerettem volna, megmondom őszintén, egy E38-ot, ami V12, sikerült megvásárolni, elkezdjük az autónak a rendbetételét. Természetesen eladó lesz, annyi disznóvágás van a szomszédban, de az nem számít. Valószínűleg eladó lesz az autó, egy picit gatyába rázzuk. Egyébként ez a gyengém ilyenkor, hogy alig várom már, hogy tudjam sikamikálni, illetve szépítgetni az autót. Megyek is haza, átöltözök, leveszem a női SS gatyámat, és egy lengébb viseletbe. Ez általában mindig ilyenkor az én szokásom, vagy én feladatom, hogy mindig, ha megérkezik egy ilyen fellelt állapotú autó, akkor 1-3 napig szoktam mosni, 24 órába. Van olyan, hogy hónapokig nem indul be az autó utána, de itt már a fiúk is csak röhögnek rajta mindig, mikor ideálok vele, aztán szólok nekik, hogy na, akkor tolni kéne, mert természetesen nem indul be az autó. Úgyhogy röviden ennyit a 750-ről. Nem jut a szembe más. Sziasztok! Köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a részünket is. Várunk visszatiteket sok szeretettel, mert meg annyi új projektünk van még, amiről mindegyikről anyag fog készülni. Nagyon jó videófelvételek, nagyon izgalmas tartalmakkal, úgyhogy várunk visszatiteket sok szeretettel. Iratkozzatok fel, csatlakozzatok hozzánk és lájkoljatok minket. Sziasztok! Mi a Gulf kenőanyagait használjuk, hogy a motor sokáig éljen. Ajánljuk, te is tégy így. Gulf Premium kenőanyagok. Élmény a motornak. Cégünk biztonságtechnikai partnere, a Pro IT Management Kft. A legprofibb beltereink szolgáltatója, az MMM Interior. Támogató partnerünk a Futuril Orosháza, a régió egyetlen Futuril márkaboltja. Kezdjük előről? De hogy kezdjem? Igyatok rengeteg vizet, nagyon fontos. Semmit nem mondjak, vagy ne kapcsolunk semmit semmivel össze. Húrá! És akkor mit mondjak? Már is fejtette. Talán meg kéne innom valamit előtte. Mi a faszt mondjak még? Karakterisztikája. Tovább hogy van? Haladjatok! Na, a kurva életbe! Egy pár nap az benn lesz. Lovakra jó hatással, vagy mondom, hát a disznókra is.
ezekből éltünk. Rengeteg kéretet végig megcsináltunk. Akkor te, amikor még apáddal egy gatyába jártál. És most mi van? Hát most az összeset megcsináltuk és mind jó.